Sziasztok! A korábban telepített Windows 10-es rendszerre fogom most feltelepíteni az illesztő programokat, drivereket. Ehhez egy Driver Booster nevet viselő programra lesz szükség. Én ezt szoktam használni, mert szerintem iszonyat egyszerű a működése, nem kell bíbelődni, hogy letöltögessük egyenként, majd telepítgessük őket. Ez a program automatikusan letölti, majd telepíti is a szükséges drivereket. Végül egy újraindításra lesz szükség, és használható is az operációs rendszer teljes egészében. Tehát szükségünk lesz egy böngésző ablakra, és akkor írjuk be azt, hogy Driver Booster. Rögtön az első lesz. Free download. Itt lent már meg is jelent, elég csak rákattintanunk itt ebben az esetben a futtatásra. Rögtön engedélyt is kér a futtatáshoz, igen. Válasszuk az install gombot, ezt nem kérjük, no thanks, next. Már települ is. No thanks, és scan now. Jobb felső sarokban látunk egy update no gombot, ezt megnyomjuk és az összes drivert automatikusan letölti és telepíti. Oké. Szintén oké. Megvárjuk, hogy itt ez a csík itt végig menjen. Ezt bezárhatjuk. Itt látjuk, hogy az update no-ból már reboot lett. Újraindítjuk a számítógépünket. Igen. Ezek után már fent lesz az összes szükséges driver és lehet használni az operációs rendszert. Ha most megnyitjuk újra a Driver Boostert, akkor látni fogjuk, hogy minden up-to-date. Már itt fent is írja, hogy Driver Status up-to-date. Nyomjuk még azért rá a Scan gombra. És itt látni is fogjuk, hogy ki van pipálva, és minden up-to-date lesz. Havonta egyszer érdemes lefuttatni ezt a programot, hogy ha adtak ki frissítést a driverekhez, mert ezzel könnyedén lefrissíthetjük ugyanebben a formában. Ennyi lett volna ez a videó, köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!